Na. Másodikra. Új játék. Akkor legyen ez a... Második fejezet, bazza. Na. Na. Tényleg jó. Valahogy elstopom. Ó, de a kanyar az még mindig nagyon durva. Úristen, a kamera is mozog mindennél. Na, jó. Space-szel kinyitom. Leviszem. Ott. És... Befogtam el? Befogtam. Az még az első tutoriálban meg lesz. Megfogtam. Megfogtam a fát. Emeld át rá. Nem emeli. Jó, jó. Oh, egy fával megyek. Az milyen fa ez? Hát ez... Dobd már oda jobbra rá, arra izére. Ez milyen fa? Ilyen... Lomb vagy valami? Hát azért meg van csinálva. Rossz helyre van. Hova rakjam? Itt följebb. Ezt nyomni? Nem is kell nyomni. Fogadjunk, hogy elengedem és le fog esni. Persze. Hát ez... De mit csinálsz? De hol a földnek? Tovább sem állt, aztán... Ebből áll a tutorial, hogy 65 fát oda kell. Ne, mit csinál? Hát már gáz! Nem 65, 6. Gáz. Hát elég gáz. Ugye? Az meg az első, ami megy. Áruszállítónak elmehetünk. De, na! Most elemeljem engedni? Dobd Le fog meg. esni. Itt csába vele. Ah, de miért arra megy a másik irányba megy a sín? Akkor a másik oldalra kell berakni. Nem beszél. Kinyit? De nem azt fogod meg. Na. Ez ilyen. Azt a kurva. Most alá ment a fa. Hát emeld már vissza ezt a kancsót. Látom, mi történik. Fasz meg. Túl életű ez a játék. Ugye? Oh, kicsit fiol. De nem fog kidőlni jobbra, hogyha a szélét fogod meg. Nem meglátjuk. Á, mert mindenhogy. Ó, a fizika Ah, törvényei. Ó, de igen, király. Hát még bírja, még bírja. Jó, jó. Legjobb fizikai illetve. Oh, half pitcher. Pont a legrosszabb irányba esik ki. Már driftelni is tudok. Oh. Át kéne De ugrálni. nézd már meg, nem is ide kell vinni, hanem ahhoz a daruhoz. Isten, basszom. Miért van X még mindig a fán? Hát nem váltok ki, azért van a rajta. Erről szóljon Az meg- a fáfról. Keresd a fát. De első tutoriál, ami úgy, ahogy megy. Jó, jó, jó. A műszaknak vége, akkor én a Slenderman. Ajjó. Ez is favágóként ezt. Igen. Hol az a daru? Hát mit tudom. Kicsit a... Hát bazd meg egy map van az egész játékban, ugyanott van daru. Most Ferencében De vagyunk. a képernyőt, na. Jó ez. Úgy. De miért oda kell rakni? Akkor veszi is a játékot oda És rakni? rakjam oda darura, vagy mi? Hát elé. Itt van valami képen, valami kék cucc. Itt nincs. Már hogy rárakja a kamionra majd ő. De szerintem van ilyen darus is. Szerintem oda kéne. A izére. Daru alá, vagy mi? Csak nem ide a székhez. Valami Útra rába az meg, hát ha jön valaki, ez belemegy. Dobd már ide le a szóval. Jó az. Miért nem vette be? Beveszi valahogy. De biztos nincs pontosan alatta. Hát oda elgurult. Hát bazd meg. De nem az útra, hát a képen se az úton van. Az, ott a képen kinyílt a daru. Hát az meg. Azért másik tutorial. Már valami nehezebb pakozat. Nem akarom ezt játszani. Most ez túlságosan. Minek van erre ideje, bazd meg? Ezt ki csináltad az meg? Most hova?
Forgatsz? Ne, ott ahol a képen lenne. De jobbra mellé. Hát de bazzeg jobbra mellé, érted? Mert a kocsi van az úton. Most nincs itt. Hova viszed már megint? Ah, Ki fog esni mindjárt. ide rakom ezt csak. De bazd meg ezt a játékot, miért rakták egyből ide? Hát ott van 10 méterre, azt ide kell hozni. De így se vettem be ez a szar. Várjál, mit ír? Most olvasom. Hát a közelében azt mondja. Hát mondom, Közelében igen. van. Szevasz. Hát de rakd oda, ahol a képen van. Hát de hol van, nem lehet kivenni. Hát itt nincs is út, hát hol az út? Hát ez van másik Hát ez pálya. az út rajta vagy, és oda kell rakni. Bazzeg a sör. Majdnem kiborult a sör. Nem, mert itt van a kerítés. Hát azt mondom, hogy ide rakja, meg lejjebb. Még jobban a szar mellé. Ezt a gameplayt. Csináljad. Megfogod. De bazd meg! Nem fogja meg. Megfogod. Így van. Kicsit vidd oda mellé, ezt jó van. És nem indul el. De nem ez már fel, hát tolod a földet. Ez ki van már ez a játékkal. Na, ott jó lesz. Hopp. Hát, nem számoltam. Hát akkor bassza meg, idehozok még egyet, aztán nem akkor nem. De milyen jó ez a játék, hogy több helyről De is bazd lehet meg, menni. ott is van egy daru. Rakjuk oda. Ne basszál, és ott a kék. Ha ott a kék, akkor... Ja, hogy ott van a kamion? Ja. A lófaszt, rakd rá oda izére. De egy kibaszott fa mögött van izé. Aj, hogy kanyarodik ez? Bazd meg, egy driftelj össze-vissza. De nem a közepéről vegyél. Akkor honnan? Hát ezt a éléről. Fa. Na jó, emeljek ki, vagy 8-at emeljek ki. Is. Ez sikerült. Igen, azt És eltolja az összes fát. túl sokat markoltál. Úgy. És Ez ő csinál! hozzá. Kipörög a kerek. Az úgy nem jó. Hogy ne lenne jó? Az a szög. Látod? Bazd meg. Csak nem fogtam meg jó. Most. Fenyesz. És. Új, igen, jó. Na. Úristen. Na. Hát ez le is van. Dobd rá oda azt csak. Kerítés ott van izé előtte. Ügyesen, ügyesen. Hát ugye, itt láttam valamit. Ilyen szexizé. Minek van itt ennyi daru, bazd meg? És még csak egy ember dolgozik az egész rakás szaron. Hát nem magyar munkamegosztás. Mondjuk nem magyarok csinálták, remélem. Hát de most magyarok játszanak, ez a lényeg. Hogy Na. legközelebb még kooperatív. De hova viszed már? Oda a daru az. De csak rakd rá erre a sínre szerintem. Az egy kerítés az a... Ja nem. Rakd rá erre a sínre, ez nem vitt el a múltkor is? Beviszi a házba, aztán lehet. Tényleg lehet, hogy ezt kell. Tudom, miért nem ezt mutatja a tutoriálkép? Lehet, hogy az a kék az egy sin amúgy. Szerintem nem. Na. Na, Szevasz. jobb rá. A kigurul... Ó, viszi! Na nézzed már, nézzed már! Ah! Effekteket akarok. Nem megy az Ó, de raktorra. keményen viszi. Másodra menj már, hülyen ki. Lehet, hogy kijön egy De lehet, hogy ki fog esni, mert rossz szögben van a fa. Kijön egy 3 ajtós szekrény. Így készül az iker. De várjál, meg így megy. Nem, amit átbasznak. Kiér hamarabb át a traptor vagy a fa? Hát, Beállok. na várjál, várj, ide megy. Egyéb feltér. Ez is milyen simma az. Na. Látszik is valami, vagy csak bemegy a sötétbe. Semmi effekt? Na mennyi. Na és számolta? Nem mondom. Hát mert még nincs kész. Nem ide kell rakni. Ez egy másik tutorial. Szerintem is. Nem baj, mi már előre dolgozunk. Hát, hogy fel kell Várjál! dolgozni. És eljön. Beszorult. A traktor is. Be kell menni az épületbe, azt ketté kell vágni. Nem lehet kiszállni a emberrel? Hát ez... Nem ilyen kurva lassan lehet, hogy még.
Ott van, látod? De nem történt vele Istenem, semmi, hát minek rakják be, ha nem történik vele semmi. De hogy jön ki? Mint hogyha a hurkatöltőbe jönne. És most meg kell fogni, és oda kell vinni a daruhoz. Ja, hogy most van, elő van melegítve. Hát bazd meg. Na, essél le, baszod. Nem fog esni ő is. De ha es... De bazd meg ez a izé, ez a lomtalanító. Hát innen már kihozták. Ja, hát... Esélyes. Szerintem ez ilyen, tudod, levágja róla a szart, és azért vagy örök van. De miért nem veszi be ott a daru mellett? Látod? De megint nem fogja bevenni. Hát ha nem Akkor veszi menj be, oda akkor megy a az következő izéhez. tutorial. Azt is tudom, hogy kell ezt csinálni, hát nem számítja a játék. De hogy nem azt mondja, hogy telegrált kamionra, hanem csak hogy hozd ide. Behoztam. De hogy? Na, kit érdekel? Ott van, szavasz. De nem számolja. Na, buzerátor. Lehet, hogy szépen csinálnak. Esztétikusan. Hát akkor basszánk. Majd ők felállítják. Tudok egy jó módszert, hogy belemész és eldolod az összes fát oda. Jó lesz. Aj, Istenem, hát hol vagy ez? Oh, Jó, fel fog szakadni. nem mersz elborulni? Biztos. Valahogy. Akkor most Ilyen lowrider. Simulva. vibrál a fa. És kiveszed Most magad hármat alól. basz. Magad alatt vágod a fát. Így van. Na, nem. De ne vakart, hanem vedd fel. De nem veszi föl, csak vakar. Nem. Oh. Uff. Hát bazd meg, és most hogy indulsz el? Anyád felkapcsolt a lámpa. Mindjárt beestelünk. És milyen lámpa ez? Úristen. És oda hogy... Én gomba árnyékolom. Az jó. Reset. User joined your channel. Na, kurva anyádat kezdem. User left your channel. Megnézzük a negyediket is. Szerintem ennyi volt még. Van még bónusz is, látod? És 12 pálya. Közben jó, hogy így joinolgatnak befele TS-re. Na, az mi? Az micsoda. Ez kell. Tőből kitépi a fát. Írtak Ne, beglassult megint. És lebeg. Most meg Lebeg. azt a rohadt. De miért lassult be? Megint megnyomtál valamit. A lámpát. Ez az. Tényleg lassú. Nem már. Hát, hogy egy játékban csak egy tutoriált lehet. Istenem, belassult. De ez nem jó. És megint esse az ókén. Mitől lassul, de hát hihetetlen. Ezzel akarok menni, hát ez tök poén néz ki. És fel lehet emelni ezt a szart. Ez nem tudom mi. Jobb így embereket építőből, elszállítani. vagy mi? Jetpack. Ja, mert ott csak elvágják, és akkor az meg leemelni.